Sziasztok, szép jó reggelt! Ma szüretelni jöttünk az egész család nagyjából, legalábbis apraja nagyja itt van, úgyhogy úgy gondoltam, hogy elhozlak benneteket, és megmutatom azt, amit még meg tudok nektek mutatni. Hát ez a szüreti outfit. Igen, egy jó meleg mellény, egy szoptatós felső, mert hát itt azért valahogy meg kell oldani a cicisztetést. Aztán egy melegítő naci és csizma van mindenki, még a legkisebbeken is. Úgyhogy megjöttek anyósomék, és nekilátunk a szüretnek. Nem annyira jó az idei szőlő, nagyon sok rohadt is belőle, és hát amúgy sem annyira jó a termés, viszont nagyon-nagyon finom volt, mi imádjuk a szőlőt, úgyhogy vágjunk bele. Igen, ez a mama, bizony! Na, mit csinálsz vele? Ó, ügyes vagy! Nem fő, hogy apa is lesz. Nem, hát ő már nagyfiú, ugye? Nem, az a finom, amit ő leszed. Ugye, amit saját kezüleg... Ó, jól összenyomsz a kezedbe. Ó. Mit csinálsz? Hopp! Persze, hogy már olyan nagy fiú. Kis csizmás kandúr. Nem akarom, mit találtál? Pirossa? Nem. Tessék! Hova menjek, kicsim? Mit találtál? Ajjaj! Valahogy elveszett a csizma. Te már megint Ludas Matyit játszol? És hogyan? Hát így, hogy elfelé. Úgy? Mit szeretnél? Anya, elmama. Mit csináltam? Ő ledarálta. Ugye azzal mit csinálsz? Hát így, belanyom. Úgy, oda belenyomod? Összenyomod a szöllőt? Mm-hmm. Igen. Jaj, de ügyesek vagytok. Nem bocsátok be a szöllőt a darabóba. Hát ez hova lett a szöllőt? Fia!
rakni? Jó. Kicsit te fáltam egy pucaj alatt. Én a hagymát ide tettem. Véget ért a szüret. Nincsen túl nagy kertjük a pósomiknak, úgyhogy gyakorlatilag 2 óra alatt, 2,5 maximum, sőt inkább 2. Ne légy szíves! Végeztünk. Én nagyon örülök neki, hogy a mi gyerekeink látják ezt a részét is az életnek, hogy nem csak úgy mondom. Szóval nem csak ezt a panellétet, hanem egy kicsit azt is, hogy mégis hogyan készül a bor, milyen egy kert, milyen egy szőlő, milyen megtermelni ezeket, milyen leszedni, préselni, szüretelni. Aztán utána milyen jó egy szülinapi bulin kocintani azzal a borral. Légy szíves, ne! Amit mi magunk termeltünk meg, amit láttunk, hogy hogyan készül, úgyhogy szerintem ez egy szuper dolog. Köszönjük, hogy velünk tartottatok, szép napot, sziasztok!